Üdvözöllek titeket, ez itt az első gameplayem. Mint látjátok, a Esther című játékkal fogok játszani. Nagyon jó a zene. Oké, akkor szerintem kezdjünk is bele. Igen. Nagyon izgulok, hogy milyen lesz. Nagyon jókat olvastam róla, még gameplayt nem láttam róla szerencsére. Dear Esther, I have lost track of how long I have been here and how many visits I have made overall. Certainly the landmarks are now so familiar to me that I have to remind myself to actually see the forms and shapes in front of me. I could stumble blind across these rocks, the edges of these precipices, without fear of missing my step and plummeting down to sea. Besides, I have always considered that if one is to fall, it is critical to keep one's eyes firmly open. Azt hittem magyar lesz, mert elvileg leszettem egy... Honnan jöttünk, úristen? Honnan? Szóval azt hittem, hogy magyar lesz, mert elvileg leszettem egy magyarítást, és... fel is raktam. Hoppá. Inkább kiveszem, de nem hallom saját magamat. Oké, fogalmam sincs, mit kell csinálni. De ez nagyon creepy ez a hely. És, ja. Wow. Ez aztán a csiga lépcső. Ezt ugrani, vagy ilyesmit, azt nem tudok. Ez egy... Ó, ez valami... alkoholnak a készlete. Ja, kémia fakt. Hoppá. Ezt nem én csináltam, ezt a guggolást, ezt... Wow, akkor megyek tovább szerintem, mert itt nincs nagyon semmi. Nézzük, itt mi van. Semmi. Szóval ide vezet fel ez a csiga lépcső, ahova nem lehet felmenni. Van egy olyan érzésem, hogy le fog menni a nap. Ki gondolta volna. Először még nem megyek fel, hanem itt megnézem, mert hogy esetleg találok-e valamit. Kicsit zavaró, hogy nem tudok gyorsabban menni. Biztos nincs olyan sprint. Hát nincs. El is rontaná a játékélmény biztosan. Tudok úszni olyan? Inkább nem. A látvány képeken szebb volt, bár lehet, hogy csak az én beállításaim a rosszak.
Ezek micsodák amúgy? Magas. Magas a textúra. Oké. Úristen, mi történt? Lehet, hogy nem kellett volna. Mindig creepy ez a zene. Mármint ami így összemosódik vele. Úgy nagyon szép. Nagyon durva. Szóval elvileg a csávó régóta van ezen a szigeten? Ja, amúgy is erre. When you were born, your mother told me a hush fell over the delivery room. A great red birthmark covered the left side of your face. No one knew what to say, so you cried to fill the vacuum. I always admired you for that you cried to fill whatever vacuum you found. I began to manufacture vacuums just to enable you to deploy your talent. The birthmark faded by the time you were 6 and had gone completely by the time we met, but your fascination with the empty and its cure remained. Milyen vákum? Kezdek aggódni. Lehet, hogy majd szereznem kell egy magyarítást. Egy jobb magyarítást, ami működik. Aha, igen. Ezeket láttam gépen, ezeket az aranylátszósokat. Azt viszont arról viszont fogalmam sincsen, hogy miért vannak itt. Nem menjünk tovább. Szóval ez valami szerelmes levélnek valami darabkáit. Igen. Dear Esther, I found myself to be as featureless as this ocean, as shallow and unoccupied as this bay, a listless wreck without identification. My rocks are these bones, and a careful fence to keep the precipice at bay. Shot through me caves, my forehead a mount. This aerial will transmit into me so. All overexposed, the nervous system, where Donnelly's boots and yours and mine still trample. I will carry a torch for you. I will leave it at the foot of my headstone. You will need it for the tunnels that carry me under. Ez valami nagyon költői cucc. Ezért, hogy most miért jöttem ide? Hát erre fújt a szél. De hát akkor merre menjek, hanem erre? De csak arra tudok. Mivel nem tudok ugrálni, szökkenni. Ezek itt autó alkatrészek, akkor ott leesett valami autó? Lehet, hogy itt halt meg. Oké, nem tudom merre tovább. Szerintem visszamegyek. Hát, hogy valamit elvétettem. Abba viszont nem vagyok biztos, hogy amikor lefelé meg felfelé lehetett menni, akkor ott az a felfelé út is oda vezetett, mert fentről jött valami út. Vagy az máshova is, de valószínűleg akkor máshova is, hogyha itt nem lehet tovább menni. Lehet, hogy ez azért van itt, hogy ne kelljen visszasétálni a part.
végéig. Ja, ott lehet tovább menni. The mount is clearly the focal point of this landscape. It almost appears so well placed as to be artificial. I find myself easily slipping into the delusional state of ascribing purpose, deliberate motive to everything here. Was this island formed during the moment of impact? When we were torn loose from our moorings and the seatbelts cut motorway lanes into our chests and shoulders, did it first break surface then? Komolyan nem értem, amiket ez a csávó mond. Vagyis hát nagyon kevés dolgot. Lehet, hogy ez nem lesz jó. When someone had died or was dying, or was so ill they gave up what little hope they could sacrifice, they cut parallel lines into the cliff, exposing the white chalk beneath. You could see them from the mainland or a fishing boat, and know to send aid or impose a cordon of protection, and wait a generation until whatever pestilence stalked the cliff paths died along with its hosts. My lines are just for this, to keep any would-be rescuers at bay. The infection is not simply of the flesh. Gyerekek. Na. Menjünk balra. Mert a bal mindig jobb. Szerintem nincs sok jelentőség. They were God-fearing people, those shepherds. There was no love in the relationship. Donnelly tells me that they had one Bible that was passed around in strict rotation. It was stolen by a visiting monk in 1776, 2 years before the island was abandoned altogether. In the interim, I wonder, did they assign chapter and verse to the stones and grasses, marking the geography with a superimposed significance that they could actually walk the Bible and inhabit its contradiction? Hányban vagyunk? Csak mert ott villog az a cucc. Vajon hányban lehetünk? Milyen évet írunk? Gondolom majd kiderül. Végre valami kis izgi. Dear Esther, I met Paul. I made my own little pilgrimage. My Damascus, a small semi-detached on the outskirts of Wolverhampton. We drank coffee in his kitchen and tried to connect to one another. Although he knew I hadn't come in search of an apology, reason or retribution, he still spiraled in panic, thrown high and lucid by his own dented bonnet. Responsibility had made him old. Like us, he'd already passed beyond any conceivable boundary of life. I find myself increasingly unable to find that point where the hermit ends and Paul and I begin. We are woven into a sodden blanket, stuffed into the bottom of a boat to stop the leak and hold back the ocean. My neck aches from staring up at the aerial. It mirrors the dull throb in my gut where I am sure I've begun to form another stone. In my dreams, it forms into a perfect representation of Lot's wife, head over her shoulder, staring along the motorway at the approaching traffic in a vacuum of fatalistic calm. Ezek ilyen... Ezt bioszkémia faktusoknak találták ki?
hogy jó helyen járok. Megint nem tudtam egyszerre ezekre a cuccokra figyelni, és arra a bonyolult szövegre. Úgyhogy megint nem tudom, mi van, de remélem, hogy majd valami csávóról beszélt, össze-vissza nosztalgiázik. Ez is valamilyen fejt. Ezt honnan jön? Arra rá kéne jutni, ugye? Akkor most nem arra megyünk oda. Ja, onnan jöttünk. Jó van, leesik. Bocs. Mi ez a szöges drót? Miért kell ide szöges drót? The vegetation here has fossilized from the roots up. To think they once grazed animals here, the remnants of occupation being evidence to that. It is all sick to death. The water is too polluted for the fish, the sky is too thin for the birds, and the soil is cut with the bones of hermits and shepherds. I've heard it said that human ashes make great fertilizer, that we could sow a forest from all that is left of your hips and ribcage, with enough left over to thicken the air and repopulate the bay. Mi van? Nem vagyok benne biztos, hogy mit hallottam. Ó! Ez... éppen csak nem Biblia, de valami hasonló. Mik ezek a... Kísért engem a kémiai érettség. Legalább egyértelmű, hogy merre kell menni. Ez nagyon értékelem egyébként. Szóval a csávó itt van ezen a szigeten egyedül, és... mi ez a... Ja, süvíteszi el. Oda. És itt nosztalgiázik mindenféle dolgokról. Azt hiszem, jön a következő chapter. Szerintem akkor itt be is fejezem ezt a videót, és majd akkor miért még elkezdődne. Sziasztok!